Kedves cégvezető barátom! Manapság divatos szó a cégvezetők körében ez a generációváltás. Miért? Mert azok, akik annak idején a 90-es években kezdték a vállalkozósdit, hát azok már úgy néznek ki nagyjából, mint én, szakál, kopaszok, jó, a hölgyek nem, de mi férfiak igen, és lassanként a következő generációnak kellene átvennie a céget. És hát ez a generációváltás, ezt valahogy meg kéne csinálni, átvegye a gyermekem és így tovább. Na, az első Magyarországi Szabad Cégvezető Konferencián, november 20-án a Parkin Hotelben több olyan ügyfelet is hívtam, aki arról fog beszélni, hogy hogyan adta át a következő generációnak a céget. De elárulom neked, akkor is fontos ez, hogyha nincs még generációváltás. Mert hogyha te ki akarsz jönni a cég gyomrából és át akarod adni vezetőknek a cégedet, az ugyanúgy egy generációváltás. És ha nem rakod össze a céget előtte, akkor nem lesz generációváltás. Meg kell szervezned, de eladni se tudod úgy a céget. Hogy adod el, hogyha valaki jön és meg akarja venni a cégedet, ha egy kicsi esze van neki, akkor az első kérdése az lesz, oké, nélküled működik a cég, és hogyha válaszod azt, hogy nem, hát akkor egyharmadát ért körülbelül a cég. Szóval beszélünk erről a generációváltásról. Hogyan csináld? Hogy tudod elérni? November 20, Parkin Hotel, első Magyarországi Szabad Cégvezető Konferencia. Gyere, várlak sok szeretettel, az erő legyen veled!